A Citydent rendelőjébe érkező pácienseinknek ingyenes parkolási lehetőséget biztosítunk az irodaház mélygarázsában. Ez nincs más teendő, mint előre megadni az autórendszámát. Ha telefonon foglal időpontot, kollégáink elkérik, online foglalás esetén pedig a megjegyzés rovatba kell beírni. A rendszámot a rendszer automatikusan felismeri, így a belépés és kilépés is egyszerűen sorompónyitással történik. Ha mégsem nyílna ki, elég a kaputelefonon csengetni. A portás ellenőrzi a rendszámot és segít a bejutásban. A mélygarázs bejáratát legkönnyebben így találja meg. Ha a Bajcsy-Zsilinszky úton a nyugati pályaudvar felől érkezik, az Erzsébet tér előtt forduljon jobbra a József Attila utcára. Kanyar után közvetlenül a jobb oldalon találja a lehajtót. Ha az Andrássy út felől érkezik, haladjon át a Bajcsy-Zsilinszky út keresztelődésén, majd a József Attila utcára kiérve forduljon jobbra, és már is a bejáratnál van. Fontos, a Lánchíd felől, a József Attila utcán, valamint a Deák tér felől, Bajcsy-Zsilinszky úton érkezve nem lehet megközelíteni a mélygarást. Ha további kérdése van ingyenes parkolási lehetőségünkkel kapcsolatban, kérem keresse rendelőnket az alábbi elérhetőségek egyikén.